Üdvözöllek a Nexon világában, Sárközi Péter vagyok. Ilyenkor évelején számos nyilatkozatot kell a február elején esedékes bérek kifizetéséig kitöltetnünk és aláírnunk, hogy a minket illető kedvezményeket időben érvényesíteni tudjuk. Ezek kitöltésében és a gyakori hibák elkerülésében szeretne neked a Nexon segítséget nyújtani. Ha a munkáltatód rendelkezik a NexonPort önkiszolgáló rendszerben a dokumentumok modullal, úgy a kitöltendő dokumentumokat a NexonPort felületén elektronikus formában megtalálod. Nincs más dolgod, mint a dokumentumok csempére kattintani. Ha a munkáltatód nem rendelkezik ezzel a modullal, akkor a kitöltendő dokumentumokat a NAV honlapján, a nav.gov.hu oldalon megtalálod. Itt elérsz egy olyan felületet is, az onya.nav.gov.hu oldalon, mely programmal egyszerűen elkészítheted az adóelőleg nyilatkozatokat. Mindegyik nyilatkozatról általánosan elmondható, hogy minden évben újra ki kell töltened. Mégpedig 2 példányban, amit a munkáltatódnak, kifizetődned kell leadni. Egy példányt vissza fogsz kapni, miután a rájuk vonatkozó részt kitöltötték. Ezt az adóbevallás elkészítéséhez szükséges bizonylatokkal együtt 5 évig meg kell őrizned. Amennyiben változás áll be a korábban közölt adatokban, haladéktalanul köteles vagy új nyilatkozatot tenni, vagy a korábbit visszavonni. A dátum és az aláírásod nélkül a nyilatkozatod érvénytelen, ezt ne felejtsd el. Az adókedvezmények az adóalapodat csökkentik, ezáltal a befizetendő adód is kevesebb lesz. Ha a kedvezményt jogalap nélkül kéred, és így az adóbevallásodban 10 000 forintot meghaladó befizetési kötelezettséget keletkezik, akkor ennek 12%-át különbözeti bírságként kell megfizetned az adó hátralékával együtt. A kitöltési és leadási határidőt egyeztesd a munkáltatóddal, kifizetőddel. Ne feledd, hogy a határidőn túl leadott nyilatkozatok már csak a következő fizetésednél vehetők figyelembe. Most 6 részben mutatjuk be az évelei adókedvezmény nyilatkozatokat. A személyi kedvezmény nyilatkozatot, a családi kedvezmény és járulékkedvezmény nyilatkozatot, az elsőházasok kedvezményét, valamint a 4 vagy több gyermeket nevelő anyák kedvezményét. A 25 év alatti fiatalok kedvezményének részben vagy egészben történő érvényesítésének mellőzéséről szóló nyilatkozatot, valamint a 30 év alatti anyák adókedvezményét. Ebben a második részben a családi kedvezmény nyilatkozatról lesz szó. Az első blokkban nyilatkozol munkáltatódnak, kifizetődnek az általad érvényesíteni kívánt családi kedvezményről, valamint itt kell részletezni az eltartottak, kedvezményezett eltartottak adatait is. Igénylőként fontos, hogy nevedet és adóazonosító jeledet feltüntesd az elején. Ha az évben már adtál egy nyilatkozatot, amin módosítani szeretnél, akkor tegyél X-et a módosított nyilatkozat mezőbe. Ebben az esetben meg kell majd adnod a későbbiekben gyermekednél, gyermekeidnél a változás dátumát. Az első ponthoz az eltartottak neve mellett az eltartotti minőséget, azaz, hogy miként kell őt a családi kedvezmény számításánál figyelembe venni. Külön kódkockában kell jelölni. Ez szerint lehet az 1-es kód kedvezményezett eltartott, például gyermeked, ami középiskolában vagy általános iskolában nappali tagozaton tanul, vagy óvodás. Lehet a 2-es kód eltartott, például az egyetemen tanuló gyermeked. A 3-as kód a felváltva gondozott gyermek. Ha elváltatok és jogerős bírósági döntés alapján felváltva gondozzátok gyermeketeket, és a családi pótlékra is 50-50%-ban vagytok jogosultak. A 4-es kód a beteg gyermek. Például, ha gyermeked tartósan beteg vagy súlyosan fogyatékos. Az 5-ös kód a felváltva gondozott beteg gyermek. Ha elváltatok és jogerős bírósági döntés alapján felváltva gondozzátok a tartósan beteg vagy súlyosan fogyatékos gyermeketeket, és a családi pótlékra is 50-50%-ban vagytok jogosultak. A 0-ás kód kedvezménybe nem számító. Módosított nyilatkozat esetén fordul elő. Gyermeked leérettségizett, befejezte egyetemi tanulmányait. Magzat esetén adatok helyett a magzat elnevezést tüntest fel, kedvezményezett eltartottként, 1-es kóddal jelölve őt. A magzatok a várandóság orvosi igazolása alapján a fogantatástól számított 91. nap hónapjától az élveszületés napját megelőző hónappal bezárólag vehetők figyelembe. Az összes eltartott nevét, adóazonosítójelét meg kell adni, kivéve a magzatét. Adóazonosítójel nélkül a nyilatkozat érvénytelen. Az eltartottak mellett meg kell jelölni, hogy adott eltartott után a nyilatkozatot adó magánszemély milyen jogcímen jogosult a kedvezmény érvényesítésére. A jogosultsági jogcímek a következők. Az A kód gyermek után családi pótlékra jogosult, vagy ilyen jogosult a közös háztartásban élő házastárs,
Például gyermeked, ami középiskolában vagy általános iskolában nappali tagozaton tanul, vagy óvodás. A B kód a várandós nő vagy vele közös háztartásban élő házastársa magzat esetén. C kód családi pótlékra saját jogán jogosult vagy ilyen jogosulttal közös háztartásban élő hozzátartozó, ideértve a gyermek szüleinek hozzátartozóit is. Például saját jogán családi pótlékra jogosult, aki köznevelésben folytat tanulmányokat, és mindkét szülője elhunyt. A D kód rokkantsági járadékban részesülő vagy ilyen jogosulttal közös háztartásban élő hozzátartozó, ideértve a gyermek szüleinek hozzátartozóit is, ha például te vagy hozzátartozód rokkantsági járadékban részesül. Változás időpontja. Ha évközben olyan változás következik be, mely szükségessé teszi az adóelőleg nyilatkozat módosítását, akkor az ugyanazon munkáltatóhoz tett nyilatkozaton a módosított nyilatkozat jelölésére szolgáló négyzetben ezt X-el kell jelölnöd. A módosított nyilatkozatban megjelölt változás szerinti családi kedvezmény legkorábban a nyilatkozat tételkeltét követő bérszámfejtésnél vehető figyelembe, függetlenül attól, hogy egy korábbi dátumot jelöltek meg a változás bekövetkezésének időpontjaként. Ezért fontos, hogy a változásról haladéktalanul értesítsd munkáltatódat, kifizetődet. A második pontban jelöld a négyzetben X-el, hogy a családi kedvezményt egyedül vagy jogosultnak minősülő házastársaddal, élettársaddal közösen kívánod érvényesíteni. Az egyik mezőt mindenféleképp be kell jelölnöd. Ha te és házastársad is jogosultak vagytok a családi pótlékra, eldönthetitek, hogy megosztva veszitek igénybe, vagy csak az egyikőtök. Ha csak egyikőtök veszi igénybe, akkor is közös nyilatkozatot kell tennetek. Ha csak te vagy jogosult a családi kedvezményre, akkor a családi kedvezményre egyedül vagy jogosult. Nem kell közös nyilatkozatot tenned azzal a volt házastársal, élettársal, aki a felváltva gondozott gyermekre tekintettel érvényesíti az 50-50%-os kedvezményt. A harmadik pontnál csak akkor érvényesítheted a családi kedvezményt, ha azonos vagy hasonló kedvezményt ugyanarra az időszakra másik államban nem vettél és nem is veszel igénybe. Ha ez igaz rád, tegyél X-et a harmadik pont mellett lévő négyzetbe. Mielőtt a következő pontra lépnénk, tudnod kell, hogy a kedvezményt a levonásra kerülő járulékokból is igénybe veheted, ha az adó alapját teljesen lecsökkentette az összeg, amire jogosult vagy, és még maradt is belőle. Ha mégsem szeretnél élni ezzel a lehetőséggel, a negyedik pontban tudod jelölni. Az ötödik pontban az érvényesíteni kívánt családi kedvezményt meghatározhatod mind az összeg, A sor, mind a kedvezményezett eltartottak számának, B sor megjelölésével. Az egyik pontot mindenféleképp ki kell töltened. Ha házastársaddal vagy élettársaddal meg szeretnétek osztani a kedvezményt, az A vagy B pontban ennek megfelelően ír be kisebb, akár tört számot. Például, ha 3 kedvezményezett eltartottatok van, és meg akarjátok felezni a kedvezményt, vagy az A pontba írj 333 000, vagy a B pontba másfelet. Ez esetben figyelj, hogy a 2-es pontban a közösent x-elted ebbe. Amennyiben gyermeked tartósan beteg vagy súlyosan fogyatékos, az adóalapot plusz 66.670 forint kedvezménnyel tudod csökkenteni beteg vagy súlyosan fogyatékos gyermekenként. Ha a kedvezményezett eltartottak között van beteg gyermek, eltartotti minősítése 4 vagy 5, akkor a kedvezmény csak az összeg megjelölésével lehet felosztani a jogosultak között. Magzatra vonatkozóan a kedvezményt közösen csak a házastársak kérhetik évközben. A keltezés ez esetben fontos, mivel a munkáltató kifizető a nyilatkozatot az adóéven belül az átadást követő kifizetéseknél veszi figyelembe. Épp ezért ne felejtsd el időben leadni a nyilatkozatodat. A második blokkban a sorokat a házastársad vagy élettársad adataival kell kitölteni, ha közös nyilatkozatot kell tennetek, akár te kéred egyedül a teljes kedvezményt, akár megosztjátok. Aláhúzással jelölt, hogy házastársad vagy élettársad adatait tüntetett fel. Ha házastársnak, élettársnak van adóelőleget megállapító munkáltatója, rendszeres bevételt juttató kifizetője, akkor itt kell feltüntetni annak megnevezését, adószámát. A harmadik blokkot a munkáltatódnak, kifizetődnek kell kitöltenie. Ugye, hogy egyszerű? Ha hasznosnak tartottad ezt a videót, iratkozz fel a csatornánkra, és ha segítségre van szükséged más, évelején kitöltendő nyilatkozatnál, nézd meg a többi Nexonos videót is. Köszönöm a figyelmet!